Sziasztok! Ebben a videóban 3 dolgot fogok csinálni, most fogom csinálni először. Csinálni szeretnék majonézt, humuszt és tortillalapokat. A videó, hát nem azt mondom, hogy az ötlet onnan jött, de úgymond annak a folytatása, amiről egy napi vlogos videóban beszéltem talán, ahol ilyen elmélkedésekbe kezdtem, hogy ki mit csinál otthon ugye házilag, és nem a készterméket veszi meg a boltban, és hát rengetegen írtatok, hogy ti mi mindent csináltok, és nem készen veszitek meg. Ide így kiírom, hogy mennyi minden ötletet kaptam. Van egy pár dolog már természetesen, amit én is csinálok, hogy ugye saját magam készítem el itthon, viszont azért még messze nem vagyok ott, hogy ennyi mindent csináljak, amit ugye ti mondtatok, hát több mint 20 féle dolgot mondtatok, és amúgy meg csomó mindent úgymond kategorizáltam is, hisz ugye rengetegen írtátok azt, hogy egyrészt pékárukat otthon csináltok teljes mértékben. Én is ugye sütöm a kenyeret, meg csináltam már bégölt, meg hasonló, de azért nagyon sok péksüti van, amit például nem csináltam még. Csináltam egy listát arról, hogy én mi mindent szeretnék így a következő időszakban kipróbálni, hogy saját magam készítem el. Itt van a lista arról, hogy miket szeretnék csinálni így a közeljövőben, és úgy döntöttem, hogy ezeknek egy dedikált videót szeretnék szánni. Van egy külön lejátszó listám az ilyen kísérletezős videókról, amikor ugye először csinálok valamilyen főételt, vagy süteményt, vagy bármit is, és gondoltam, akkor folytatom ezt a szériát. Azért esett a választás a majonézre, a humuszra, meg a tortillára, mert ugye amiket ti is írtatok, nagyon sok minden olyan, amit ha meg is csinálok, akkor azt ugye el kell tervezni, hogy akkor azt a következő időszakban ugye megeszem, mert ugye ha majd májkrémet szeretnék csinálni, meg hasonló, akkor azért nem lehet azt, hogy megcsinálom, és akkor ott áll a hűtőben, mert ugye az ilyen előre csomagolt májkrémek hónapokig jók tudnak lenni, de hát ugye a házi készítésűt azt akkor úgy kell tervezni, hogy azt meg is kell lenni. És ugyanígy vagyok a majonézzel, a humusszal, meg a tortillával is, hogy akkor ez szerint fogom tervezni ugye az étkezésemet, hogy ezek így a következő 3-4 napban elfogyjanak. És szerintem amúgy egy pont így a majonéz, humusz, tortilla, az így tök jól összeillik, mert egyrészt fel tudom használni a tortillába is a humuszt vagy a majonézt, tehát lehet ezeket ugye kombinálni. Természetesen, mivel most csinálom ezeket először, ezek nem az én receptjeim, rengeteg receptet néztem mind a 3 ételre, és amúgy azt kell, hogy mondjam, hogy egy idő után ugye ugyanazt a arányleosztást találtam, meg hát ugye a hozzávalók is ugye szinte mindegyiknél ugyanazok, úgyhogy ez alapján próbáltam magamnak úgymond kiválasztani egyet, és azt a receptet fogom nektek leírni a leírásban. Hát bízom benne, hogy jó lesz, főleg amúgy valamiért a majonéztől tartok egy kicsit, hisz ugye nem tudom, nyers tojás van benne, de amúgy láttam olyan receptet is, hogy főtt tojásból csinálja valaki, tehát azt most nem csinálom meg, mert most nem főztem ki tojást, de hogyha ez jól sikerül, akkor lehet, hogy csinálok egy verziót majd később valamikor főtt tojással is. Na de akkor azt hiszem elég volt a bevezetőből, szóval ez a 3 dolog fog ma elkészülni, úgyhogy első körben a majonéznek fogok nekiállni, mert úgymond azt tűnik a leggyorsabbnak, hát mindenhol ugye úgy reklámozzák, hogy 15 másodperc alatt van majonézed. Egy tojásból csinálom én is, mert szinte mindenki úgy csinálja, így legalább ugye meglátom azt is, hogy mennyi mennyiség lesz, és hogy akkor az amúgy meddig elég, mert szerintem amikor először csinál ilyet az ember, akkor fontos ezzel is ugye számolni, hogy még nem tudod, hogy az ugye mennyi adag lesz, de én azt gondolom, hogy egy tojásos majonézt azért csak elfogyasztunk így a következő pár napban. Úgyhogy akkor ide készítek mindent, ami a majonézhez szükséges, és akkor neki is láthatunk. Mindegyik recept, ami ezt a gyors házi majonézt mutatja, egy olyan kis tárolót mutat, ami keskenyebb, magas, amiben ugye így fel lehet verni majd ezzel a robotgéppel. Nekem egyedül ez van, ami hasonló is így forma szempontjából, úgyhogy bízom benne, hogy jó lesz, és nem túl széles, de hát ezért is teszteljük most ezt le, hogy jó lesz majonéz készítéshez ez a kis edénye. Na de a lényeg, hogy természetesen ami ugye elmaradhatatlan a majonéz készítésben, az a tojás. Ez kerül ugye a legaljára, és fokozatosan adjuk hozzá a többi terméket. Bors, só, hát most itt is ilyen, nem tudom, 2 csipetnyit raktam a sóból, meg 1 csipetnyit a borsból, meglátjuk, hogy az mennyire elég. 1 teáskanálnyit mond almaecet, vagy hát
van, aki sima ecetet írt, én nekem most almaecet van itthon, úgyhogy abból rakok egyet, és 2 teáskanálnyit a mustárból. Volt olyan recept is, ami nem írt mustárt egyáltalán, de nem tudom, azt szerintem rontani nem ront rajta. És akkor kimérek 1 deci olajat. Olívaolajat használok, de erre is volt, aki sima olajat írt. És akkor most jön majd az izgalmas rész, amit a legjobban tartok, hogy ugye elvileg ezt ide már bele kell állítani, és most öntöm rá az olívaolajat, és amikor ugye ráöntöttem az olívaolajat, utána kezdem el felkeverni, de ugye szép fokozatosan emelem felfele ezt a gépet, és akkor elvileg ugye szépen lassan majonéz lesz. Hát most az, hogy 15 másodperc lesz, azt nem tudom, de a lényeg, hogy a végén jó majonéz legyen. Hát szerintem hígabb, mint kellene, hogy legyen, úgyhogy egy picit még dolgozok rajta. Szerintem igen, az a baj, hogy túl széles ez az edényke, és ugye legjobb lenne az, hogyha kb. Olyan széles lenne, mint ugye az alja ennek a robotgépnek, de hát olyan kis dobozkám meg nincsen. Na, még egy kicsit dolgozok rajta. Igen, mert nem tudom, mennyire látszik, ugye viszonylag folyékony maradt. Most attól még megkóstolom, mert hát megmondom őszintén, ízre se jó. Nagyon, nagyon savas. Hogy lehet, hogy egyel kevesebb teáskanálnyi mustár kéne vele? Szerintem azt fogjuk csinálni, hogy csinálok még egyet. Ezt most elmosom, és kipróbáljuk, hogy egy picit kevesebb mustárt rakok bele, meg esetleg egy picit kevesebb almaecetet is, és akkor hát, ha nem lesz annyira erős. Lehet, hogy amúgy egy ilyen, nem tudom, csipetnyi cukrot is kéne belerakni. Na, tehát akkor mindjárt jövök, ezt elmosom gyorsan. Na, elmostam mindent, végül átváltottam, most hát a pohárra, bízom benne, hogy nem fog eltörni, de talán ez így ugye keskenyebb lesz. És jelentem, nem lett kidobva az, amit előbb csináltam. Raktam bele egy teáskanál cukrot, és bízom benne, hogy egy kicsit javít az ízén, úgyhogy ezt most félreteszem, és egy picit később megkóstolom. Mert attól, hogy hígabb a majonéz, attól még jó lehet, na de hát ugye tökéletes állagot szeretnénk, úgyhogy most próbáljuk meg még egyszer. És akkor, mint mondtam, most csak 1 teáskanálnyi mustárt fogok belerakni, és épp hogy 1 teáskanálnyi almaecetet. Ó, hát de ebbe meg nem fér. Ó, Istenem, erre nem gondoltam. Ó, hát ez nem olyan egyszerű. Na, hát újra tervezünk. Most ezt mind, amit ide belekevertem, ezt beleöntöm ebbe, mert végül azt néztem, hogy talán ennek van a legjobb átmérője. Hát most már tényleg nem tudom. Lesz, ami lesz, de ezért is van ez a videó, és ezért is nem sajnálom ezt, vagy szégyellem megmutatni, mert hát amikor először próbál az ember valamit csinálni, akkor az nem mindig megy úgy, ahogy szeretné. Szóval a lényeg, hogy ezt most ide beleállítottam ismét, ráöntöm az olívaolajat, na hát állagra ismételten szerintem hasonló lett. Nem tudom, hogy mit csinálok rosszul, hogy hígabb lesz, mint amit egyrészt a videókban látok, hogy ugye tényleg olyan állaga van, mint amit ugye a majonézes tubusból is kinyomok. Egyrészt több mint 15 másodpercig csináltam, másrészt meg tényleg az a nehéz, hogy ugye elvileg, ha itt benne van, akkor ilyen lassan kell ezt ugye megemelni, de amint egy picit is megemelem, már eltűnik az összes olaj, tehát egyszerűen nem tudok ráérezni arra, hogy ezt hogyan lehetne fokozatosan csinálni. Na de hát a lényeg, hogy most akkor ezt is megkóstoljuk, hogy milyenre sikerült. Szinte teljesen ugyanolyan állaga lett, mint az előzőnek is. Tehát, hogy ennyire folyik. Most lehet, hogy kevesebb olaj kellene, de mindenhol, tehát tényleg mindenhol ugyanezeket az arányokat írják. És ugye lehet, hogy amúgy azzal van a gond, hogy a tojás méret az ugye
változhat. És lehet, hogy emiatt kicsit kevesebb olajat kéne rakjak hozzá. Na mindegy, most azért harmadjára már nem próbálkozok vele, mert annyi majonézt meg nem szeretnék gyártani. Most a lényeg, hogy ez milyen, és akkor meglátjuk, hogy kell-e hozzá cukor vagy sem. Igen, szerintem ehhez is kell egy kis cukor nekem. Még azt kell, hogy mondjam, hogy lehet, hogy egy picit keserűnek is mondanám. Tehát nem csak az, hogy savanykás, de hogy keserűbb, mint az én ízlésem, de semmelyik recept nem írja azt, hogy cukrot raknának hozzá. Mennyiségügyileg amúgy szerintem teljesen jó, mert nem azt mondom, hogy kb. Egy evésre el lehet fogyasztani, de 2-re biztosan, tehát amúgy meg megérné megcsinálni, hogy friss majonézt tegyél, de egyszerűen nekem az állag az nem akar összejönni. Úgyhogy majd szerintem, ha nem is így a következő napokban, de valamikor próbálkozok azzal, hogy kevesebb olajat használjak. De hogyha ti tudjátok, hogy mit rontok el, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben, mert tényleg nem jövök rá, mert mindenhol mindenki ugyanezt csinálta, és gyönyörű, krémes majonézt kaptak. Na mindegy, úgyhogy most ezt is berakom a hűtőbe, egy kicsit álljon, és egyrészt addigra felolvad ugye a cukor benne, úgyhogy addig, amíg ezek a hűtőben vannak, addig megcsináljuk a humuszt. Na hát akkor folytassuk a humusszal. Ide készítettem ehhez is most mindent. Természetesen az elengedhetetlen alapanyag az a csicseri borsó. Én most ilyen konzerv csicseri borsót használok, és amit ugye fogok még hozzáadni, az só, bors, fokhagyma, kömény, tahini, citromlé és olívaolaj. Itt is megvan a sorrend, hogy milyen sorrendben kell csinálni, de az első, talán egy kicsit legmacerásabb feladat az az, hogy ezekről a csicseri borsókról ezt a külső kis héját, vagy nem tudom, minek mondjam, ezt le kell szedni egyesével. Van olyan recept, ami azt írja, hogy rajta lehet hagyni, annyi, hogy akkor ugye nem lesz annyira krémes. Én most úgy döntöttem, hogy ha már akkor nekiállok ennek, akkor leszedegetem, hogy legyen tökéletes. Bízom benne, hogy ez jobban fog sikerülni, mint a majonéz. Na de akkor most ezt én így gyorsan megcsinálom, ezzel nem mutatlak titeket, és akkor neki is láthatunk. Na hát elkészültem vele, szerintem több mint 10 perc volt, mire végigmentem egyesével ezen. Hogyha erre van valakinek egyszerűbb módja, azt megköszönöm, ha megírja, mert kb. Volt időm az életemet is átgondolni. Ennek nagyon jónak kell lennie ahhoz, hogy én ezt még egyszer végigcsináljam, mert hát azért tényleg nem hiszem el, hogy ezt nem lehet egyszerűbben. Na de, a lényeg, hogy ezt végigcsináltam most, úgyhogy csak gyors átnézem egy pillanatra, hogy mindenhol lejötte, és akkor mehet is bele az aprítóba. Tehát első körben, ugye, ami elengedhetetlen alapanyagja, az a tahini, tehát nekem ez ugye mindig van itthon, mert az ázsiai ételekben is viszonylag sokszor van, hogy ezt kell használni, meg ugye van egy ilyen csicseri borsó wrap receptem, és abba is benne van a tahini. Na de a lényeg, hogy ebből 2 evőkanálnyit rakok. Először most ezt így összekeverem, és csak utána adok hozzá majd citromlevet, illetve olívaolajat és jeges vizet. És akkor most adok hozzá egy kis citromlevet, tudom, friss citromlevével lenne a legjobb, de az most sajnos nincs itthon, úgyhogy erre vagyok rákényszerülve. És a recept szerint azért kell ugye jeges vízzel felhigítani egy kicsit, mert most még ugye viszonylag sűrű, mert amúgy is az előbb, amikor hozzáértem a már most úgymond humuszállagnak, viszonylag meleg volt, tehát biztos, hogy emiatt van arra szükség, hogy egy kicsit lehűteni. És akkor rakok hozzá egy, hát szerintem 3 evőkanál ilyen jeges vizet, mert viszonylag sűrű még a humusz.
Na hát szerintem ennek tökéletes állaga lett, úgyhogy most meg is kóstolom, mert most egy ideje nem kóstoltam. Félúton egyszer megkóstoltam, csak raktam bele megint egy pici sót, és akkor gondoltam, kóstoljuk meg így. Na hát akkor lássuk. Ez nagyon finom lett. Na, végre 2-ből 1 sikerült. Úgyhogy ezt most átrakom, és ez is megy a hűtőbe, és akkor már nincs más hátra, mint hogy a tortillát is megcsináljuk. És amúgy ez is egy olyan mennyiség, amit hogyha egyszer megkezdünk, akkor szerintem ezt 2 evésre meg is esszük, tehát hogy nem az van, hogy túl sok lenne, és nem lehet elfogyasztani. Na és akkor elérkeztünk a tortillalap készítéshez. Egy olyan receptet néztem, amiből elvileg vagy 8 darab ilyen nagyobb tortillát tudsz csinálni, vagy 16 kisebbet. Én most inkább nagyobbat szeretnék, hisz ugye az az, amit úgy jól fel lehet tekerni és megtölteni ilyen wrapbe. Úgyhogy az arányokat, mint mindig a leírásban megtaláljátok, bízom benne, hogy jó lesz ez a recept, és akkor tudjátok is majd használni. Ami ehhez fog kelleni, az sütőpor, liszt, só, vaj és majd forró víz. Na hát el is készült ez a 8 kis tortilla golyó, gombóc. Most hagyom, hogy egy 20 percet pihenjenek, és akkor utána kezdem el kinyújtani, és sütni is rögtön. Itt most nem stresszelek azon, hogy nem lesz tökéletesen kerek, inkább ugye próbálom minél vékonyabbra csinálni. Csak ilyen, nem tudom, hasonlításképpen, hogy ugye a tenyeremnél mennyivel nagyobb. Még mindig nem akkora, mint amit a boltban, főleg a Lidlben lehet kapni tortillalap, mert azért, hát mondjuk lehet, hogy hasonló méretű, csak ez ugye nem egyenletes. Ekkorára sikerült csinálni. Úgyhogy a srác, akinek a receptjét néztem, az ebből 16-ot csinált, de hát azok akkor milyen kicsi tortillalapok. Szóval én most ugye ekkorákat csinálok. A lényeg, hogy szépen fel lehessen majd tekerni.
Na hát a tortillalapokkal is elkészültem, azért ez nem egy 5 perces mutatvány, de nagyon szépek lettek, és jó is az állaguk, úgyhogy most egyet azért meg is kóstolok, hogy ízre is jó-e, de természetesen az ember ezt nem üresen szokta enni. Igyekszem esetleg egy elsők közül valamelyikből kóstolni, mert hát ugye most készült el frissen, tehát amúgy tényleg nagyon szépen hajlik, tehát lehet majd formázni. Tök jó. Nagyon jó állaga van, ennek örülök a legjobban. Ízre meg hát tortilla alapüresen, de nem az van, hogy még érzem esetleg így a nyers tésztát, úgyhogy nagyon örülök az eredménynek. Ha a legközelebb csinálok, akkor szerintem mindenképpen kipróbálnám azt is, hogy lefagyasztok belőle, mert most azért ezeket így a következő pár napban biztos, hogy meg fogjuk enni, főleg így, hogy ugye csináltam humuszt meg majonézt. Mint mondtam, a humusz az tökéletes lett, tehát igazából 3-ból 2 nagyon jól sikerült. A majonézben még raktunk egy kis cukrot, meg egy kis sót. Nem azt mondom, hogy ehetetlen, tehát meg lehet enni, de azért közel nincsen olyan íze, mint egy boltinak. Állagra pedig mintha nem lenne olyan folyékony, mint amikor megcsináltam, de ízre azért nem ugyanolyan. Lehet, hogy legközelebb nem olívaolajjal csinálom, mert van, aki olívaolajjal csinálta, de van, aki sima olajjal, szóval lehet, hogy ez itt a probléma. Nem tudom, nem adom fel, ez a lényeg, de biztos, hogy fogok megint ezzel kísérletezni. Úgyhogy biztos, hogy lesz ennek a videónak is úgymond folytatása, hogy ismételten egy videóban pár terméket csinálok, ételt, amit még nem csináltam soha. Úgyhogy, ha szeretnétek, hogy legyenek ilyen videók, akkor mindenképpen lájkoljátok ezt a videót, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!